Üdvözlök mindenkit és köszöntelek titeket újra ezen a kis csatornán, és most ebben a videóban ismét rejtélyes eltűnésekkel fogunk foglalkozni, ahogy az előző két részben is ezt már megtettük. Sokan írtatok, jó nem sokan, de azért volt, aki írt, hogy szeretné, hogyha lenne videó. Ez nem tudom, hogy benne van-e a kamerában, mert ez egy nyomtató, de most ezt megpróbálom becsukni. Szóval, most nem volt időm videót csinálni, meg a legutóbbi videó az nem is igazán ment. Nem volt sok nézettség, és picit ez elbizonytalanított, de most annyi időt pont találtam, hogy írjak egy kis szöveget, kicsit utána keressek. Most ezt be fogom ismerni, az ötletet most a ChatGPT-től kérdeztem meg, hogy mik legyenek azok a bizonyos esetek, amiről legyen videó, és 3 esetet ki is választottam. Ezt a 3 esetet fogom bemutatni. Olyan 3 eset, ahol ismét eltűnésekről lesz szó, olyan eltűnésekről, amiket soha nem sikerült megmagyarázni, nem találták meg az eltűnteket. És minden egyes nyom, minden egyes újabb nyom egy újabb kérdést vetett fel. És most 3 ilyen esetet fogunk megnézni. Úgyhogy... Jó borzongást hozzá. Harmadik. A Flannan-szigetek. 1900. decemberében 3 világítótorony őr, Thomas Marshall, James Duggett és Donald MacArthur nyomtalanul eltűnt a Skócia nyugati partjainál fekvő elszigetelt Flannan-szigetek egyikéről, Eleanor-ról. A Flannan-szigetek egy sziklás és gyakran zord időjárású terület, amely évszázadokon át szinte teljesen elzárt maradt a civilizációtól. A világítótoronyőrök számára ez az elhagyatott sziget több hetes izolációt jelentett, hiszen hetekre bevonultak a toronyba, miközben a heves zivatarok és az óceán vad hullámai szinte teljesen elszigetelték őket a külvilágtól. A 3 férfi december 1-én kezdte meg a műszakját a toronyban, és felelősségük teljes tudatában végezték a napi munkájukat. Azonban december 15-én valami furcsa történt. Egy arra haladó hajó legénysége észrevette, hogy a világítótorony fénye nem világít. Ez pedig szokatlan volt, hiszen a világítótornyot éjjel-nappal működtetni kellett volna, hogy figyelmeztethesse a közelben hajózókat a veszélyes partok közelségére. December 26-án több napnyi aggódás után a következő világítótorony őr, Joseph Moore érkezett meg az Eleanor szigetére, hogy felváltsa a 3 férfit. Amikor azonban megérkezett a szigetre, valami furcsa fogadta. A világítótorony körül és az őrházaknál teljes volt a csend, mintha senki sem lenne ott. Moore álmodása szerint azonnal nyomasztó érzés kerítette hatalmába, amikor a szigetre lépett. Senki sem jött, hogy fogadja, a világítótorony belsejében pedig mindenki haltnak tűnt. Az ajtó résnyire nyitva állt, a helyiségek viszont szinte érintetlenek voltak, kivéve néhány apró, de annál különösebb részletet. Az egyik férfi vastag olajköpenye, amelyet a szabadban mindig viselniük kellett, bent maradt, mintha valaki sietve hagyta volna ott. A konyhában az asztalon félbehagyott ételmaradékokat talált, és egy széket feldöntve, mindez egy olyan helyen, ahol a világítótorony őrök rendet és fegyelmet tartottak fenn. Úgy tűnt, a férfiak az utolsó pillanatban hagyták el a helyszínt, de az őrszoba naplója is rejtélyes nyomokat hagyott. Amikor Moore a naplót átlapozta, megdöbbentő dolgokat talált a bejegyzésekben. Az utolsó sorokat december 15-én jegyezték le, amikor az egyik őr arról számolt be, hogy nagy vihar tombol. Ez még nem lett volna meglepő, azonban a napló szerint mindhárman mély félelmet éreztek. Az egyik férfi azt írja, hogy szomorúság uralkodik rajta, ami szokatlan volt, hiszen a világítótorony őrök tapasztalt férfiak voltak, és nem törtek meg könnyen a természeti erők hatására. Egy későbbi bejegyzés szerint mindhárman imádkozni kezdtek, amit Moore különösen furcsának talált, mivel az őrök általában jól ismerték a tengert és a viharokat, és nem estek kétségbe. A legnyugtalanítóbb azonban az utolsó bejegyzés volt, amely egyetlen mondatot tartalmazott. A vihar elvonult, minden csendes, Isten mindenek felett. Az érthetetlen sorok tovább fokozták a misztikumot, hiszen december 15-én a napló dátuma szerint a meteorológiai feljegyzések alapján nem volt extrém időjárás a környéken. Az eset napvilágra kerülését követően számos teória és magyarázat született a 3 férfi eltűnésére, de egyik sem adott egyértelmű választ. Az egyik legnépszerűbb elképzelés szerint a férfiakat egy hirtelen természeti katasztrófa érhette, talán egy váratlan szökőár vagy erős hullám sodorhatta el őket, miközben a parton tartózkodtak. Ennek az elméletnek azonban több buktatója is van. Ha egy szökőár történt volna, miért hagyta volna el mindhárom őr egyszerre a világítótornyot? Ráadásul védőfelszerelések nélkül.
Egy másik elmélet szerint belső konfliktus alakult ki köztük. Az őrök között kialakuló feszültség vagy akár verekedés nem lett volna példanélküli, hiszen az izolált körülmények és a magány időnként nehezen elviselhető, viszont nincsen arra nyom, hogy ez történt volna, és a naplóbejegyzések sem ezt tükrözik. A helyiek között a történet elterjedésével egyre többen kezdtek misztikus vagy paranormális magyarázatokban gondolkodni. Az idős falusiak már korábban is hiedelmekkel teli legendákat meséltek a Flannan-szigetekről, ahol állítólag szellemek jártak, és az évszázadok során többen különös hangokat hallottak a sziklák között. A helyiek számára a szigetek soha nem jelentettek teljes biztonságot vagy normális helyszínt, és az elbeszélések szerint különösen éjszakánként történtek megmagyarázhatatlan események. Bár kézzelfogható bizonyíték nincsen arra, hogy paranormális jelenségek történtek volna, ezek a történetek mélyen beágyazódtak a helyi kultúrába és a köztudatba. Egy másik, jóval merészebb elmélet szerint a 3 férfi talán szándékosan tűnt el, hogy megszabaduljanak a régi életektől és új életet kezdjenek valahol máshol, azonban ennek az elméletnek sincsen alapja, hiszen egyik férfi sem mutatott arra hajlandóságot, hogy elhagyja a családját, vagy hátat fordítson az addigi életének. A Flannan-szigetek rejtélye több mint egy évszázaddal később is megoldatlan maradt, és mind a mai napig különös találgatások övezik az esetet. A hátrahagyott holmik, a furcsa naplóbejegyzések és a világító torony környékén talált nyomok egyaránt arra utaltak, hogy valami rendkívüli történt ezen az orr-szigeten. Vajon a természet pusztító ereje, emberi konfliktusok, vagy talán a misztikus szigethez kapcsolódó különös legendák megmagyarázzák az eltűnésüket? A válaszok lehet, hogy örökre elvesztek a történelem sötét homályában, de a történet iránti érdeklődés évtizedek óta nem csillapodik, és ebbe a videóba is bekerült. Második. Lars Mittank. Lars Mittank eltűnése az egyik legrejtélyesebb és leginkább zavarba ejtő eltűnési eset az elmúlt években. A fiatal német férfi 2014. júliusában Bulgáriában tűnt el, és azóta sem sikerült megoldani az ügyet, bár bizarr körülmények és szemtanúk tanúvallomásai nyomán több elmélet is született. Az eset nem csak azért vált híressé, mert egy egészséges, fiatal férfinek veszett nyoma, hanem mert az eltűnést megelőző furcsa viselkedés, valamint a szállodai és reptéri kamerák felvételei azóta is élénk érdeklődést váltanak ki a média és az internetes közösségek részéről. 2014. júliusában a 28 éves Lars Mittank barátaival utazott a bolgár Varnába egy nyaralásra. Lars egy tipikus fiatalember volt, aki szeretett utazni és jól érezni magát, és az utazás eleinte teljesen zavartalanul telt. Azonban a nyaralás utolsó estéjén egy konfliktusba keveredett néhány helyi személlyel, ami miatt megsérült. A vita egy helyi futballcsapat miatt alakult ki, és bár részletek nem derültek ki pontosan, Lars az összetűzés következtében fülfájásra és fejfájásra kezdett panaszkodni. Az orvosok megállapították, hogy a dobhártyája sérült, és tanácsolták, hogy ne repüljön azonnal haza, amíg teljesen fel nem épül. Ezért a barátai visszatértek Németországba, Lars pedig egyedül maradt, hogy megvárja a gyógyulását. Mittank egy olcsó szállodába költözött Varnában, de az itt eltöltött idő alatt egyre szorongóbb és paranoidabb lett. Szokatlan viselkedés mutatott, például azt állította, hogy valaki követik őt, és életére törnek. Üzeneteket küldött az anyjának, és telefonon is beszéltek, ahol Lars azt mondta, hogy valami nincs rendben, és arra kérte anyját, hogy tiltsa le a bankkártyáját. Az állítólagos fenyegetésekről nem adott részletes magyarázatot, de azt állította, hogy furcsa embereket látott a szállodánál, akik követni kezdték. Július 8-án Lars végül úgy döntött, hogy hazautazik, és megérkezett a várnai repülőtérre. Azonban a reptéren is folytatódott a különös viselkedése. A biztonsági kamerák felvételein látszik, hogy Lars idegesen viselkedett, és egy reptéri orvoshoz ment, aki ismét megvizsgálta a fülét, arra bátorította, hogy nyugodtan repülhet haza. Azonban ekkor történt valami egészen bizarr. Lars hirtelen felpattant, és rohanva elhagyta a rendelőt, majd a reptér főbejáratán kirohant az épületből. A kamera felvételein jól látszik, hogy átugrik egy kerítést, és teljes sebességgel fut egy közeli mező irányába. Ez volt az utolsó alkalom, amikor Mittankot élve látták. A reptér környékén végzett keresések ellenére soha nem akadtak Lars nyomára, semmilyen tárgyi bizonyítékot nem találtak, ami megmagyarázhatná, hogy miért tűnt el. A kamera felvételeken látható megrázó jelenetek miatt az eltűnés különösen sokakat érintett meg. Az interneten, például Redditen próbáltak választ találni Lars viselkedésére és eltűnésére, ami sokféle elméletet szült. Az eset megoldatlan, de több teória is született az eltűnéssel kapcsolatban. Az egyik elmélet szerint Lars valamilyen pszichotikus epizódot élt át, amelyet akár a sérüléséből eredő fájdalom vagy a stressz is okozhatott.
Egyes pszichológusok szerint a fül- és fejfájás, valamint a szorongás következtében kialakulhatott nála paranoid állapot, ami súlyosbodott, amikor egyedül maradt Bulgáriában. Egy másik lehetséges magyarázat szerint Lars esetleg valamilyen kábítószert vagy gyógyszert fogyaszthatott, ami pszichotikus tüneteket váltott ki nála, azonban erre vonatkozóan semmilyen bizonyítékot nem találtak. Egyesek szerint Lars valóban veszélyben érezhette magát, és talán egy bűncselekmény áldozatává vált, ami elől megpróbált menekülni. A furcsa emberek, akiket állítólag látott a szállodában, esetleg valóban fenyegetést jelenthettek rá. Vannak, akik úgy vélik, hogy egy titkos ügybe keveredett, ami miatt üldözni kezdték, de ennek alátámasztására nincsenek bizonyítékok. Lars Mittankeltenése tehát máig rejtély maradt. Az eset érdekessége nem csupán abban rejlik, hogy egy egészséges fiatal férfi nyomtalanul eltűnt, hanem a rendkívül szokatlan körülményekben és a bizarr viselkedésben is, amelyet a biztonsági kamerák rögzítettek. Az eltűnés története az internetes közösségeket is lázba hozta, és azóta is rengetegen próbálják megérteni, hogy pontosan mi is történhetett. Első. Fredrik Valentich. Fredrik Valentich esete 1978-ban történt, és azóta is az egyik legismertebb és legtitokzatosabb UFO rejtély maradt. Az ausztrál pilóta 20 éves korában tűnt el nyom nélkül egy Cessna 182 L típusú repülőgép pilótafülkéjében, miközben furcsa és rejtélyes tárgyakat látott az égbolton. Az eset érdekessége, hogy Fredrik rádión keresztül többször is kapcsolatba lépett a földi irányítással, részletesen leírva a furcsa fényeket és tárgyakat, amelyeket látott, mielőtt gépe eltűnt volna a radarról. Azóta több teória is született, hogy mi történhetett azon a végzetes éjszakán, de egyértelmű választ a mai napig senki sem talált. 1978. október 21-én Valentich, egy fiatal és lelkes pilóta, egy szólórepülést vállalt Melbourneből a King-sziget irányába, ami körülbelül egy órás repülőút. Valentich rutinfeladatként tekintett a repülésre, mivel rendelkezett a szükséges képzettséggel, noha a pilóta tapasztalata még nem volt túl kiterjedt. Az időjárás nyugodt volt, és a repülési körülmények ideálisnak tűntek. Az esti órákban kezdte meg az útját, és kapcsolatot tartott a melbourne-i repülési irányítással. 19 óra 6 körül Valentich váratlanul jelentést tett az irányítóknak arról, hogy egy szokatlan repülőtárgy követi a gépét, és részletesen leírta a jelenséget. A rádiókapcsolat rögzítése szerint Valentich azt mondta, hogy egy nagyméretű, fényes zöld fényekkel rendelkező tárgy köröz fölötte. A jelentéseiből kiderült, hogy a tárgy több irányból is megközelítette őt, és közelről követte, valamint furcsa manővereket végzett, amit Valentich szokatlannak és ijesztőnek írt le. Az irányítóközpont megkérdezte tőle, hogy biztos-e abban, hogy nem egy katonai repülőgépet lát, de Valentich határozottan állította, hogy az általa látott objektum semmilyen ismert repülőgépre nem hasonlít. Elmondása szerint a tárgy olyan gyorsan és olyan éles manőverekkel mozgott, hogy nem tudta követni a mozgását. Valentich rádióüzenetei egyre zavarodottabbá váltak. A pilóta beszámolt róla, hogy a tárgy fölötte lebeg, és közel olyan magasságban van, mint ő. Az utolsó percekben Valentich elmondta, hogy a motorjának teljesítménye hirtelen ingadozni kezdett, mintha valami erő hatna a repülőgépére. Az utolsó mondatok egyikében a pilóta azt mondta, ez nem egy repülőgép. A rádió kapcsolat megszakadt, és Valentich képe eltűnt a radarról. A pilótát és a repülőgépet soha többé nem látták, és a King-sziget környékén végzett kiterjedt keresés sem vezetett eredményre. Sem a gép roncsait, sem a pilóta holttestét nem találták meg. Az eltűnést követően számos teória látott napvilágot, amely megpróbálta megmagyarázni a különös jelenségeket és Valentich eltűnését. Az egyik elmélet szerint valóban egy UFO, vagyis azonosítatlan repülő objektum lehetett az a tárgy, amelyet a pilóta látott. Ezt az elméletet tovább erősítette, hogy az eltűnés környékén több szemtanús is jelentette, hogy zöld fényeket látott az égen azon az éjszakán. Sokan úgy vélik, hogy Valentich talán egy idegen űrhajóval találkozott, és valamilyen módon elrabolták, vagy beavatkoztak a repülésébe. Egy másik, racionálisabb elmélet szerint Valentich térbeli dezorientációt tapasztalhatott, ami ahhoz vezethetett, hogy elvesztette az irányítást a gépe felett, és a tengerbe zuhant. Térbeli dezorientáció olyan esetekben fordulhat elő, amikor a pilóta elveszíti az egyensúlyérzékelését, és nem tudja pontosan megítélni a gép helyzetét a Földhöz képest, különösen éjszaka vagy korlátozott látási viszonyok között. Az elmélet szerint a zöld fények, amelyeket Valentich látott, akár a saját gépe fényének visszaverődése is lehettek. Más magyarázatok szerint a fiatal pilóta talán valamilyen pszichológiai vagy érzelmi problémával küzdött,
ami hozzájárulhatott a paranormális élmény leírásához és a zavart rádióüzenetekhez. Egyes elméletek szerint Valentik az eltűnését akár saját maga is megrendezhette, hogy elkerüljön valamilyen személyes vagy szakmai problémát, azonban ennek semmilyen bizonyítéka nem került elő, és ismerősei szerint Valentik teljesen normális állapotban volt az eltűnése előtt. Frederick Valentik eltűnése tehát a mai napig rejtély maradt, és az esetről készült rádiófelvételek, valamint a szemtanúk vallomásai azóta is megosztják a közvéleményt. A történet UFO hívők és szkeptikusok számára egyaránt izgalmas beszédtéma, és gyakran felmerül az UFO észlelések és paranormális jelenségek közösségeiben. Bár az igazság talán soha nem derül ki, az eset még mindig az egyik legjobban dokumentált UFO rejtély marad, amely továbbra is felkelti azok érdeklődését, akik hisznek abban, hogy valami különös történt azon az estén az ausztrál égbolton. Ezek az esetek mind azt mutatják, hogy néha a valóság sokkal titokzatosabb, mint bármilyen kitalált történet, és vannak olyan események, amiket az emberi logika egyszerűen nem tud megmagyarázni. Lehet, hogy ezek a rejtélyek soha nem fognak megoldódni, de az biztos, hogy továbbra is lebilincselik az embereknek a képzeletét. Ha a ti képzeleteteket is megmozgatta ez a videó, akkor ne felejtsetek nyomni egy lájkot, írjatok kommentet, és iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek. És akkor majd találkozunk egyszer, valamikor. Sziasztok!